Köszöntöm Önöket, ez már a Weekend második része. Október 4-én volt az Állatok Világnapja, ezzel kapcsolatos témánk következik. Az állatbarát helyekről, szolgáltatásokról is beszélgetünk vendégeimmel, hiszen itt van Raska Andrea, a Nyíregyházi Állatotthon vezetője, valamint Munkácsi Anita, akit a Móricz Zsigmond Színházból szerintem sokan ismerhetnek. Sziasztok! És hát itt van Mangú is, hello! Jaj, mennél mi? Érdekes a stúdió? Ez most a simítő. Azt hittem, hogy már menne egy kicsit így feltérképezni, hogy mi hol van itt nálunk. Ti hogyan látjátok amúgy, mennyire nyitott Szabolcs-Szatmár-Bereg megye, vagy Magyarországnak ezen térsége? Hiszen lehet hallani, tudni, hogy az ország, hát hogy is mondjam, nyugatibb tájain már egyre több az ilyen állatbarát szolgáltatás, vagy éppen állatbarát hely. Ti hogyan vélekedtek? Akár étterem, szálloda, miket láttok, tapasztalatok? Anita? Hát igazából nagyon sokat járunk vele mindenfelé. Uh-huh. Hát nyáron kiülős éttermek a téren ez abszolút működik, sőt nagyon sokszor nagyon jó érzéssel tölt el minket, amikor a kutyát vízzel kínálják ilyen helyeken. Nyilván ez nem jellemző, hogy be az étterem helyiségbe be lehetne vinni. Ez ugye nyaranta igazából nem okoz problémát. Tiszapartunk még mindig nincs, ahová lehetne vele járni hivatalosan, és ugye úgy, hogy ebből ne legyen gond, de leginkább a szabadstandokon is az a probléma, hogy az emberek, akikkel ott az ember együtt van, ők nem annyira szeretik azt, hogyha a kutya ott van a parton, velük együtt úszik akár a Tiszában. Tehát már azt mondható, hogy így a szolgáltatásoknak a mérföldkövei talán így nyitnak, de az emberek nem? Én azt gondolom, hogy az emberek sok esetben nem. Uh-huh. A szolgáltatások, tehát például nagyon szeretem, hogy van már Nyíregyházen olyan drogéria, ahová be tudunk menni ketten is, ebből nincsen probléma. Tehát és nagyon... hiába nem egy kis testű kutyáról van szó, akit mondjuk igen, felkapsz az öletbe, igen, bemehetsz vele ugyanúgy. Bemehetek vele, de ott is sajnos szoktam olyan dolgokba belebotlani, hogy ezt megszólj. És nem tetszik feltétlenül, hogy tehát hallom a sorok között azt, hogy kutyával ide be lehet jönni, és akkor szoktam mondani, hogy igen, ez egy olyan üzlet, ahol a kutyával be lehet jönni. Sőt, vannak olyan szállodák, hotelek, ahova tényleg már be lehet vinni macskát, kutyát, ugye ez a leggyakoribb, igen, de akár vadászgörényt is még sorolhatnánk. Andi, te mit tapasztalsz amúgy, akár te, hiszen neked is rengeteg állatkád van, kutyád van, te hogyan vélekedsz arról, mondjuk nyáron elindulsz, nem tudom, Egerbe egy kis pihenésre, akkor fogod magaddal a kutyát, vagy meg kell kérni a szomszédokat, hogy vigyázzatok már rá, eltessétek már őket. Csak azon egyszerű oknál fogva kell megkérnem mindig valakit, hogy gondozza, mert sok kutyám van. Tehát 4 kutyával elindulni nyári kirándulásra, vagy akár nyaralásra, az már elég embertoróbáló feladat. De egyébként nekem is az a tapasztalatom, hogy mi még azért itt az ország keleti részén éppen, hogy csak ismerkedünk azzal a kutyás vagy állattartó léttel, ami mondjuk külföldön abszolút normális és teljesen elfogadott. Mindig egy olyan példát emlegetek, ami számunkra szinte ilyen vízió még, hogy Németországban nyáron például a strandokat, augusztus végén, amikor letelik a szezon, akkor kitűznek egy-egy napot, vagy akár egy hetet, és megnyitják a kutyások előtt. Jaj, milyen tehát jó lenne előtt... ez a Tisza parton is akár. Viszont van egy nyíregyházi hely, szerintem mondhatjuk nyugodtan, amit igen, ti is nagyon kedveltek, mármint az Állatbarát Alapítványnak a munkatársai. Így van, ez a Laborkafé. Hiszen ott nem csak, hogy privát emberként egy kávéra beülhetek a kutyámmal, hanem ott rendszeresen tartunk kutyás rendezvényeket, örökbefogadó napokat, ahol cicákat, kutyákat nyugodtan bevihetünk a kávézóba, ez senkinek nem okozott problémát. És valóban azért Nyíregyházán nyári időszakban nagyon sok olyan helyet találni, ahol a teraszon vagy ilyen kerthelyiségben egyből vízzel kínálják, tehát elfogadják azt, hogy az ember kutyával megy be. Nem találtam olyan helyet egyenlőre, így utána keresve, ahol akár étterembe is be lehetne menni itt. Uh-huh. A városunkban. Igen, azért itt elég komoly szabályozások, meg törvényi leírások vannak, hogy ahol mondjuk, nem tudom, sütit, meleg
ételt szolgálnak fel, na oda azért annyira nem. De említettem mondjuk a hoteleket, szállodákat, volt már úgy, hogy vittétek magatokkal igen, mangót? Hát ugye Nyíregyháza nem tudok erről beszélni, mert leginkább otthon tartózkodunk. Nem, most nem is olyan régen volt egy turnéja a színháznak, egy többállomásos turnéja, ahol nagyon-nagyon szép szállodában szálltunk meg, és abszolút furcsán érintett engem is, hogy még akár a kollégák is megkérdezték, hogy és a mangó hol lesz amíg, és mindig azzal tréfálkoztam, hogy hát ha már idáig elhoztam, csak kikötöm egy fához valahol a városban, és nem, hát nyilvánvalóan felár ellenében, de ugyanúgy ott lehetett velünk a szobában, sőt kicsit a tájbusz később indult vissza, és kértem, hogy miután a színház, aki ott fogadott minket, nem engedte be a kutyát, akkor hadd maradjon, és ezzel nem volt probléma. Azt gondolom, hogy ez az a fajta felvilágosult gondolkodás, hogy nyilvánvalóan mi sem úgy élünk egy színészházi lakásban otthon vele, hogy ő nem ott végzi el a dolgát, ahol esetleg kell neki, vagy ahol megtanulta. Tehát ilyen problémák nincsenek bele. Viszont jó hír, hogy egyre több település felismeri azt, hogy nagyon sok ember szereti a társát, nem feltétlen a házi állatát, nem így akarom titulálni őket, és mondjuk ilyen kutyafuttatókat is lehet felfedezni, már Nyíregyházán is, és a megye több településén. Ezeket jó dolognak tartjátok? Hú, hát az a helyzet, hogy ez mindig attól függ, hogy kinek milyen kutyája van, tehát, és hogy hány kutya szorul be egy kutyafuttatóban, mondjuk egy reggeli sétánál, amikor el kell indulni dolgozni. Vagy mennyire van messze az a kutyafuttató, vagy hol van kijelölve. Tehát ami például hozzánk közel van, azt mi azért nem szeretjük, mert nem olyan állapotú, vagy nem olyanok a körülmények, ahová én őt szívesen odaengedném. És itt most tudok a törött üvegekről beszélni, vagy bármiről, ami az azt jelenti, hogy az ő lábát elvágja, az nyilván nem jó dolog, annak a költségei sem, tehát hogy az ember azért vigyáz arra, hogy ő rendben legyen. Nagyon sok kis kutyás van, vagy amikor ő fiatalabb volt, akkor nagyon sokat az én férjemmel, a Gergővel, nagyon sokat frisbee-ztek, nagyon sokat ilyen agility-szerű dolgokat, ami azért jó, mert ilyen kutyafuttatókon például most már látom, hogy erre is van lehetőség, hogy kicsit átmozgassák a kutyát, és pláne amikor ő is lakásban van tartva, akkor azért ez neki is egy fontos dolog, meg maga a közös játék is egy nagyon-nagyon jó kapcsolódási pont. Örömmel hallom azért így a szavaitokból, hogy van olyan nyitás és pozitivitás azért manapság, amit ti is szívesen fogadtok, meg szerintem az állattartók ezrei örömmel vesznek. Én köszönöm szépen, hogy elfogadtátok a meghívásunkat erről a témáról, amúgy szerintem ilyen egész éjszakán át lehetne beszélgetni, tapasztalatok, és hogy mit éltetek át, és így tovább, de ha már állatok, akkor képzeljétek el, meg képzeljék el, hogy az Ötvös Cirkusz Nyíregyházára érkezett, pár napig még itt szórakoztatja a közönség a társulat, de hogy milyen is egy 2016-os cirkuszi előadás, megmutatjuk. Ebben az évben is ellátogatott Nyíregyházára az Ötvös Cirkusz. Magyarország legrégebbi utazó cirkuszának története saját bevallásuk szerint olyan, mint egy mese, öt generációra nyúlik vissza. Az Ötvös Cirkusz története az nagyon régi, hisz közel 100 éves. 1920-ban alapította a nagypapám Ötvös Nándor Aladár, de a család története még régebbre megy vissza, ugyanis a Ötvös Nándor Aladár a nagypapámnak a szülei, azok kalandos módon kerültek össze. Az édesanyja, Vinicki Johanna, ő egy műlovarnő volt, Csehországból származott, a családjával együtt érkeztek Magyarországra 1880-as évek közepén. Az édesapja pedig Báró Ötvös Ferenc, egy arisztokrata fiatalember volt, aki katona tiszti iskolába járt, és ellátogatott a cirkuszba megtekinteni az előadást, és beleszeretett a dédnagymamámba. És hát az ő családja tulajdonképpen nem engedélyezte ezt a házasságot, és így a dédnagypapa megszökött a cirkusszal. Összeházasodtak, és az Ötvös név így került a cirkusz világába. És egy közel 20-25 évvel később a fiúk, az egyszem gyermekük, Ötvös Nándor alapította meg az Ötvös Cirkuszt 1920-ban. Tehát tulajdonképpen a család története így kezdődik, mint egy mese. Már délelőtt takarítanak és pakolnak a sátorban, az esti előadásra készülnek az Ötvös Cirkuszban. A 45 fős társulat természetesen cirkuszi állatokkal érkezett, így például tevét és elefántokat is láthatnak majd a nézők. Ezek a felvételek még a tavalyi előadáson készültek, de ebben az évben is egy teljesen új produkcióval járják az országot. A különleges attrakcióban a múlt, a jelen és a jövő dimenziói között vándorolhatnak az érdeklődők a hétvégén a Bújtosi Városligetben. Az idei műsorunk címe az Időutazó, melyben belefoglaltatik, hogy egy időutazást eszközölünk a műsor keretén belül.
az ötös cirkusz boholca, Pompom Boholc, egy ilyen őrült tudós professzort alakít, melyben ő feltalálja az időgépet, és akkor velem együtt, mi vagyunk az időutazók, és ketten együtt utazgatunk az időben, a különböző korokban, ahol megtekintjük a különböző korok cirkuszait. Ellátogatunk több millió évvel ezelőttre, ahol egy dinoszaurusz érkezik be egy ősemberrel, akkor az ókori Egyiptom birodalmába is ellátogatunk, ahol Kleopátrát felhúzzák a hajánál fogva, ez a produkció tulajdonképpen. Ellátogatunk a jövőbe, ahol repülő csészhajon érkeznek be az erőemelő akrobaták, ugye ez a jövő cirkusza, és még sok más meglepetés, mint sok állat látható a porondon, például az 1001 éjszaka meséjét is feldolgoztuk az egzotikus állatokkal, a vadnyugat világába csöppenünk, ahol cowboyok érkeznek a gyönyörű szép lovakkal, Kártágó vezére, Hannibál, a nagy hódító, az elefántokkal érkezik az Alpokon keresztül ide hozzánk, és hát az időutazásba belefér az is, hogy egy másik dimenzióba is elugorjunk, így elugrunk a Star Wars világába, ahol a zsonglőrök fénykarddal párbajoznak egymással. Tehát nagyon érdekes összetett produkciót tudunk bemutatni. Egy interaktív előadásról van szó, melyben sokat beszél a Boholc, és jó magam, sok párbeszéd zajlik, a közönséget is bevonjuk a produkcióba, tehát ezáltal úgy érezheti a közönség, mintha részese lenne ennek a csodálatos világnak. Hogyan készülnek ezek a produkciók? Mennyire csapatmunka ez, illetve mennyi idő felkészülni egy-egy ilyenre? Ez abszolút csapatmunka. Többen dolgozunk rajta, így a családon belül is, meg sok segítőnk is van. Az idei évben már készülünk a következő évadra, illetve a karácsonyi műsorunkra is, hisz tavaly óta december közepéig utazunk egészen komplett kis karácsonyi műsorral. Úgyhogy ezeket folyamatosan készítjük, tervezgetjük, rendeljük a fellépő ruhákat, a díszleteket, tehát minden tulajdonképpen, ami kell a produkcióhoz, úgyhogy előre dolgozunk. Az ötvös cirkusz évről évre indul országjáró körútra, ahol megismerhetik a nemzetközi artistákkal kiegészült társulatot. Nemzetközi tulajdonképpen abban a szintben, hogy különböző nemzetiségű artista művészek lépnek fel az ötvös cirkuszban. Próbálkoztunk mi is több ország fellépésével, tehát voltunk már Szlovákiában, voltunk már más különböző országokban is, ahol felléptünk, de időhiányban, tehát hogyha minden évben szeretnénk eljutni Magyarország fővárosaiban, mint például Nyíregyházára is, akkor nem nagyon tudunk külföldre menni, maximum csak a január-február időszak az, amikor külföldre tudunk utazni. Így a külföldi vendégművészeket hozzuk Magyarországra, és őket mutatjuk be magyar közönségnek évről évre megújult műsorral, minden évben ugyanazokat a városokat érintjük tulajdonképpen, ezért nagyon fontos, hogy új műsorral lépjünk fel, hisz aki tavaly látta a műsorunkat, az azt fogja mondani, hát most nézem meg ugyanazt újra, nem biztos, hogy akarja, ellenben, ha új műsor van, akkor azt mondja, hát még egy újdonság, ezt megnézzük, ezt érdemes. Tehát így működik ez. 45 főből tevődik össze a társulat, ebbe belefoglaltatik természetesen az ötvös család, a mi családunk, a teljes, majdnem teljes létszámban, ugye szülők, gyerekek, nagymama, nagypapa, ilyesmi, az artista művészek, akik szintén családostól érkeztek általában. Van egy műszaki brigád, aki ugye a sátorépítését, illetve a műsor kellékeinek berakását végzi. Ők általában a fiatal emberek, ők nem családdal érkeznek. Az ötvös cirkusz varázslata! A cirkuszhoz hozzátartozik az, hogy ugye minden egyes nap az előadásra fel kell készülni. Most is jelen pillanatban is a készülődés zajlik, ahol a takarítás az első fázis, aztán a díszletek elkészítése, a produkcióra. Ugye a gyakorlások, az artista művészek gyakorolnak, az állatokat el kell látni, etetni, itatni, csutakolni a lovakat, elefántokat ledörzsölni a hátukról a port, amit feldobták, ez mind-mind az előadás előtti fázishoz tartozik. Mindenki úgy intézi, hogy ahogy neki kényelmes. Ugyanakkor a mindennapok szabaddá válnak, tehát tulajdonképpen nem egy 24 órás kötöttséget igényel. Tehát mindenki éli a saját életét, valaki városba megy körülnézni, egy plázában van, aki mondjuk tudom én, műemlékeket szeret megtekinteni, valaki strandra megy, mondjuk én időben nem nagyon, de mondjuk ha fedes strandon, akkor akár oda is. Tehát mindenki úgy éli az életét, ahogy szeretné. Az idei nyíregyházi fellépés egy esküvő miatt is emlékezetes marad majd a társulat számára, ugyanis Ötvös Loránd és felesége egy megújító szertartást tartott ezen a héten a cirkuszi sátorban. Az újbóli eskütételt 10. házassági évfordulójukon tették. Az esküvő egy inkább egy megújító esküvő volt, ez tegnap előtt történt, szerda este.
Igazából én voltam az egyik tagja, meg a feleségem, itt 10 éves házassági évfordulót ünnepeljük most, és hát szerettük volna így egybekötni magunkat, mert hisz meg volt a polgári esküvünk, de szerettünk volna egy ilyen fogadalmi eskütételt tenni, és így csináltunk egy újabb esküvőt, így a családtagok és a cirkuszi tagjai előtt, és utána egy jó kis buli volt. A Tiszavasvári Városi Könyvtárban mutatta be Alkalomattán című könyvét Hegyi Barbara Jászai Mari díjas színművész az Országos Könyvtári Napok egyik Szabolcs megyei rendezvényén. A közönség találkozón mi is ott voltunk. Honnan a szerelem a gasztronómia iránt? Nagyon kicsi koromban kezdődött. És nagyon érdekes, mert nagyon rossz evő voltam, egyáltalán nem szerettem enni, de a konyhában való pepecselés az nagyon tetszett. Úgyhogy aztán mondjuk azt lehet mondani, hogy a kamaszkoromban már rendesen főztem, és nagyon komoly sikereim voltak a fiúknál. Úgyhogy elég korán ráébredtem, hogy ez egy jól működő dolog. Tehát, hogyha jóképű fiúkkal szeretnék közelebbi viszonyba kerülni, akkor ehhez egy nagyon jó mód, hogyha az ember megtanul főzni jó ételeket, mert a fiúkat, ez nem városi legenda, tényleg a hasokon keresztül lehet megfogni. És miért gondoltad úgy, hogy meg is kell írni ezeket a recepteket? Ez már egy sokkal későbbi történet volt. Kaptam egyszer egy blogot születésnapi ajándékként, amit egy ilyen gasztroblogot, de azt nem tudtam írni, akkor még nem foglalkoztam egyáltalán a számítógéppel. Egy újjal beírni, hogy 20 dökögöl liszt, az nagyon, nagyon melósnak tűnt. Úgyhogy... És akkor fölmerült a kérdés, hogy nem kéne ebből egy könyvet csinálni. És elkezdtük gyűjteni a recepteket, hogy milyen ételeket eszik a család, miket szoktunk nagyon sokat főzni, miket nagyon szeretünk. És nagyon gyorsan összejött egy jó pár recept, mert csak egy kicsit kellett hozzátenni, és lett 140 recept. Voltak hozzá kis történetek a konyhából, illetve az evéssel kapcsolatban, és akkor úgy formálódott egy anyag, ami nekem nagyon kedves volt, csak már kiadót kellett hozzá keresni, és akkor Roklic András, a parkkiadó elvállalta, hogy próbáljuk, megnézzük meg, hogy ebből hogy tud lenni egy tényleges könyv. Hogyan fogadják az olvasók, a közönség, hogy a színésznő könyvet ír? Ebben már semmi újdonság nincsen, mert ugye mindenki könyvet ír és szakácskönyvet ír, úgyhogy az anyám meg is kérdezte, hogy ez nagyon jó, hogy te könyvet írsz, ki fogja elolvasni? Aztán amikor aranykönyv lett belőle, akkor egy picit mondjuk nekem jó volt fölmutatni, hogy azért látod, valakik elolvasták. Azt gondolom, hogy hitelesnek kell lenni. Tehát az olvasók tudják, vagy egy idő után szerintem látszik, hogy valaki ezt komolyan gondolja, vagy csak blöff, és odarítjent valamit, mert kell, hogy legyen egy könyve. Ettől ez az én számomra egy sokkal közelebbi, és egy sokkal, intimebb dolog ez az egész a könyv és a könyvben szereplő személyek és az én viszonyom. Úgyhogy egy kicsit egy ilyen életrajzi és családi történet az egész. Egyedül szeretsz főzni, vagy társaságban, barátokkal, családdal, kollégákkal? Attól függ. Ha kísérletezek, akkor egyedül szeretek, hogyha ha családnak főzünk valamit vasárnap ebéd, akkor persze nagyon szeretem, hogyha ott van mindenki, és akkor mindenkinek van valami dolga, vagy segítenek, vagy beszélgetünk, és a konyha az a központi helye a háznak. Mi kell ahhoz, hogy jó ételek szülessenek? Nyilván jó alapanyag, és még? Jó ízlés. Az nagyon fontos, hogy jó. Ahogy szeresen valaki enni, az szerintem nem rossz dolog, bár nagyon sovány szakácsok is tudnak nagyon jókat főzni, sosem értettem, hogy. De jó alapanyag, jó kombinációs érzék, kíváncsiság, kísérletező kedv, és egy jó konyha mondjuk, az nagyon sokat számít. És színésznőként milyen évadod van az idén? Most lesz jövő héten bemutatónk Dostojevszkij Bűn és bűnhődés. És itt próbáljuk a Víg Színházban, közben holnap van egy mikve a Pesti Színházban, egyébként Szabó Magda Ajtóját játszom a Spirit Színházban, illetve most éppen a Gózon Gyula Színházban, és aztán hozzákezdünk decemberben egy új bemutatóhoz.
Úgyhogy fellőtték a tűzijátékot, és elindult az évad, úgyhogy futok, és futok anyám is. Folytatjuk a témát, kötetbemutató lesz Tiszavasváriban. Az író a vendégünk, Hankó András, köszöntöm sok szeretettel. Köszönöm szépen, én is köszöntöm a kedves nézőket, hallgatókat. Október 10-én az érdeklődőket, a nagy érdeműt a könyvtárba várja, már-már visszatérően mondhatni, hiszen megjelenik a negyedik a sorban, méghozzá Szent Mihályi Szivárvány 4. Hát akkor nézzük az alapokat, hogy miről szólsz az 1, 2 és a 3. Hát nem tudom, kevesen tudják, illetve csak a Vasváriban tudják, de a megyében főleg a fiatalabb korosztály kevesen tudja, hogy Tiszavasvárinak a korábbi neve Szent Mihály volt, illetve Büszent Mihály volt, 1953-ban lett Tiszavasvári. Hát ugye akkor nevezték át királytelket Nyírtelekre, Dunapentel és Sztalinvárosra, meg hasonló. Tehát én Szent Mihályi történeteket, vagy vasvári történeteket, ezeket írtam le az elsőbe. Nem volt nekem eszembe se, hogy legyen majd 2, meg 3, meg 4. A Szent Mihályi Szivárványt megírtam. És akkor annak hát teltházas publikum volt, és a házasságkötőteremben, hát egy 120 ember biztos ott volt, és olyan sikere volt, hogy pont a Vasvári TV-nek a egyik riportere, illetve a műsorvezetője mondta, hogy hát a szivárványnak 7 színe van, és írjon meg a 7 színt. És hát nagyon sokáig nem foglalkoztam a témával, a gondolattal. Aztán csak megérett ez a dolog, mert hogy ott van most már a második, a harmadik és a negyedik. Az első az ilyen kis történeteket, sztorikat tartalmazott, ugye gondolom inkább az idősebbek azok, akik úgy szívesen vették ezt a könyvet. Most a negyedik már miről szól? Ez is egy ilyen sztorizgatós, vagy ez már inkább másabb jellegű kötet? Nem, mindegyik abszolút hasonló, tehát aha, a stílus hasonló, a téma hasonló, tehát Tiszavasvári, illetve Büszent Mihály kör, tehát magába a városba, illetve a város környékén, Tiszalökön, Tiszadobon, Tiszadadán, Tiszaeszláron megtörtént események. Meséljen egy kedvenc történetet. Arra gondolok, hogy milyen jellegű dolgokat lehet olvasni, mondjuk a negyedik kötetben, amit most fognak 10-én bemutatni. Hát, hogy ez legyen meglepetés? Hát, azt hiszem, hogy ez inkább legyen meglepetés, hanem inkább a másodikból vagy a harmadikból mondanék egy-egy szösszenetet. Például, ez például velem történt, és benn voltam a kórházban. Műtötték a szememet szürke hályoggal. És ott hallottam egy kis történetet, ezt írtam le. Például, hogy a Fodor bácsi, öregedő Fodor bácsi, megműtik szürke hályoggal, nem fájt neki, nincs semmi probléma. Kavalasz Fatima doktornő, adjunktusnő, aki műtötte, mondta, Fodor bácsi, nem szabad még egy veder vizet sem fölemelni. És hát ezt Fodor bácsi meg is fogadta, hazament, nem emelt, nem szabad neki lehajolni, ezt is megfogadta. De aztán egyszer csak soron kívül kellett menni, mert bevézett a szeme. Uh-huh. Hát miért? Mi csinált Fodor bácsi? Kérdezte a gyungrosnő. Hát mit csináltam? Nem emeltem én fel egy bedelvizet se, de a fiam az most építkezik.
Hát muszáj volt neki betonozni. Igen, tehát, vannak ilyen kedves történetek. Ilyen történetek vannak. Tehát akkor vicces, frappáns, gondolom vannak azért komoly jellegű történések is, tehát azért nem feltétlen csak a humort, vagy a jókedét kell sokszor keresni ezekben a történetekben, de hát ilyen egy település élete. Történnek itt komoly igen, dolgok is. Igen, alapjában véve megtörtént dolgok, uh-huh. ezek szinte mind megtörtént dolgok, kevés benne a fantázia, illetve uh-huh. én kiszínesítettem, amennyire tudtam. Interjúkat szokott kérni amúgy helyiektől, vagy beszélgetni, vagy egy-egy ilyen történés, mint például ez a műtét is, hogy hopp, hallottam valamit, és már megírom. Igen, hát nagyon érdekes, ma voltunk az egyik a korrektorommal, mert állandó korrektorommal, uh-huh. állandó stábom van, tehát aki a grafikákat, aki a tehát... Igen, Radújné Dombrádi Erzsébet a korrektor, a szerkesztő és tördelő Sándorné Nagy Katalin, a grafikák Hanvas Máté munkái, felelős kiadó Rádúj Zsolt. Hát tényleg akkor igen. egy összeszokott társaság, de akkor vannak ilyen interjúk, vagy ilyen sztorikeresések? Nem, hanem én jövök, megyek, teszek, veszek a városba, és nagyon sok embert ismerek, hát ugye ott élek 70-valahány éve, egy-két évet, katonai időket, diák éveket kivéve ott élek, és beszélgetek emberekkel. És ma is például egy öregekhez mentünk el, és hát ott is olyan frappáns kis történeteket mondtak el az öregek. Rögtön fogtam, nem volt nálam semmi más, csak egy boríték, és a borítéknak így hát van. Mondhatom akkor, András, jó értelemben, hogy fanatikusa akkor ezeknek a történéseknek. Én nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat, és még így a beszélgetés végére szerkesztő kolléganőm írt egy pár dolgot, tehát ezen a rendezvényen közreműködik majd Pregicer Zsuzsina is, és Girincsi Márton is, és hát fontos, hogy ez a kötet bemutató Tiszavasváriban október 10-én, az Országos Könyvtári Napok rendezvényén belül lesz. Hány órakor várják majd a könyvtárba az érdeklődőket? 17 órakor kezdődik, és hadd mondjam el, hogy mind a négy kötetnek ő prezentált, a Fruzsina művésznő, nagyon aranyos, nagyon jó, és ő csinálja mindent. Na hát reméljük, az első, hogy most az elsőnél Bárány Frigyes és Pregicer Fruzsina volt, és a további háromnál Pregicer Fruzsina művésznő mutatta be, úgyhogy hát van is sikere. Lehet, hogy neki is majd jut egyszer egy ilyen sztori, egy ilyen kis kötetben. Hát mindenképpen várjuk akkor a 10-ei bemutatót, remélem, hogy mi is ott leszünk, és remélem, hogy önök, kedves nézők, önök is ott lesznek, ahogy idejük engedik. Egy hét múlva találkozunk, én munkatársaim nevében is köszönöm szépen megtisztelő figyelmüket, szép hétvégét, viszontlátásra!